Sziasztok, Elcsi vagyok, és elérkeztünk építkező sorozatunk 5. epizódjához, melyben a kertépítéssel, avagy a kertépítési alapokkal fogunk foglalkozni annak révén, hogy előző epizódban elkezdtünk építeni egy családi házat, avagy egy épület együttest. És ugye ezt kéne befejeznünk így, ahogy van, cakkompak külsőleg. Szóval szerintem kezdjünk neki, mert ez egy nagyon-nagyon-nagyon-nagyon hosszú kis építészeti kalandtúra lesz. Mint láthatjátok, ezt építettük előző videónkban. Nos, ehhez sokkal nagyobb szükségünk van egy nagyobb helyre, ami most ez lesz a mi kis építkezési stúdiónk, és ennek spawnjaként egy nagyon aranyos kis pavilont is összedobtam. Na de ássuk is bele magunkat a témába. Tehát, magának a kertépítésnek 3 darab természeti és 3 darab épületi főbb jellemzője van, főbb támaszpontja, melyet mindig alkalmaznunk kell. Mindig. Ez nagyon-nagyon-nagyon fontos, mert anélkül nem kert a kert, hogyha kihagyunk valamit. Tehát a természeti elemek közül a legeslegelső a fák, a második a kisebb növényzeti elemek, bokrok, virágok, füvek, stb. A harmadik a vízzel kapcsolatos cuclimuclik. Hát igen. Ugye a tavak és a folyók. Meg az egyéb kis, mondom, vízzel kapcsolatos cuclimuclik. Az épületnek is ugye nagyon-nagyon sok szerepe jut a kertépítészetben, mint például a pavilon, a vízzel kapcsolatos cuclimuclikon átívelő híd és az út legvégső, de nem utolsó sorban. Az út az egy nagyon-nagyon-nagyon fontos dolog, még hogyha a játékos tudta kívül is van, észreveszi, hogy ez egy nagyon-nagyon szépen kidekorált kis utacska. És ebben nagyon-nagyon nem fog belekötni, hogy úristen, mi ez az út, mert ez az út. Ezt én fejlesztettem ki, és szerintem nem akarok ettől elszállni, de szerintem nagyon-nagyon sikerült ezt az utat megterveznem. 5 blokkból áll, és ezt a Word Edit segítségével tudjuk leidézni, mert mint mondtam már, a környezeti építés legjobb barátja a Word Edit. Ezt úgy tudjuk leidézni, hogy per set, eddig gondolom mindenkinek ismerős, 1, ugye kő, 4 zúzott kő, 13 sóder, 98 kőtégla, 98.2 reprezent kőtégla, és voilà! Tehát akkor szerintem kezdjünk neki így nagyon-nagyon gyorsan, mert elmondtam így, ahogy van az elméleti anyagot, kezdjünk bele magába a gyakorlatba. Nos, először mindig körbe kell kerítenünk a kertünket, mert ugye anélkül nem kert a kert, hogyha nincsen körbe kerítve. Ezt ilyen nagyon gyorsan meg fogom tenni ezekkel a kis faszlevekkel. Na, ezt így nagyon-nagyon összeadtam így az angolt és a magyart. Tényleg igyekszek nagyon gyors lenni, mert ez egy nagyon hosszúkás építkezés lesz. Hát igen. Ez így már a tapasztalataimból merítkezve mondom. Mert eléggé sok kertet építettem, és nem egy napos munka volt eddig, úgyhogy ezt most nagyon-nagyon gyorsan összepróbálom sűríteni, minimum 20 vagy 30 percbe, hogy ez nektek minél nézhetőbbé váljon, úgyhogy kicsit nem látszik is a beszédben, hogy fel vagyok pörögve, mert ehhez bizony felpörgetség kell, hogy egy kertet meg tudjunk építeni. Jó, ez mondjuk nem olyan nagyon nagy kert, mint Semiramis függőkertje, de szerintem meg leszünk vele. Minimum, tehát hogy maximum 40 perc lesz, minimum 20 perc. Remélem az közötti intervallumon belül a 20 perchez közelebb is trigulát fogjuk majd húzni. De mi vagyok én, hogy a jövőbe lássak, és hogy a jövőről beszélgessek? Szerintem készen is vagyunk a kis kerítésnek az alapjával. Ez egy dupla kerítés, szerintem látványos. Szerintem több mint látványos, főleg úgy, hogyha alkalmazzuk hozzá a tölgyfa levél kombót, melyet így alkalmazunk. Ilyen kis egy fa, egy levegő, egy fa, egy levegő tetőfeléssel. Nos, ezt itt megint nagyon-nagyon szépen végigrakosgatom, és akkor meg leszünk ezzel az egésszel. Nagyon-nagyon hamar. Ezek után jön majd az alap, avagy az utak. Az utakat pedig, várjátok, lejjebb veszem a blokkoknak a hangerejét, mert ezt így nagyon-nagyon nem lehet kibírni. Tehát ezek után jön majd maga az útalap és az utaknak az elhelyezkedése, ami a leges-leges legfontosabb az egész kertépítészet történetében, és annak megépítésében, mert ez adja meg a jellegét, a jellemét, a személyiségét, a mit tudom én mitől elkezdve a mit tudom én milyeig. Tehát mi most egy kis aranyos kertet fogunk tervezni, ezt a gömbölydett formák fogják jellemezni, az íves felületek legfőképp
Úgyhogy szerintem ez már alapvetően ebből az ovális alakból is fog látszódni, ami egy közel ovális, inkább egy lekerekített nézet, egy túlontúl lekerekített nézetre hasonlít szerintem. Nos, hamarosan meg vagyunk a teljesen körülvett kis kertfalunkkal. Ennek nagyon-nagyon-nagyon örülök, és szerintem mindenki örül. Úgyhogy boldogság van. És meg vagyunk a kert kerítésével. Hihetetlen. Szerintem rekordidő alatt. Nos, kezdjük el építeni az egésznek az alapját, a kis úthálózatát. Ehhez viszont segítségül kell hívnunk az előző kis előkertünket, amit már megépítettem ugye a videó előtt. Az előkertnek hasonlítania kell az utókerthez. Ez szerintem természetes, ugyanis egy kis harmónia sosem árt. És ez szerintem egy eléggé kis harmónia. Ezt meg kell, hogy engedjük magunknak, mert enélkül megint nem kert a kert. Ugye zen, meg minden nyugalom. Nos, ide rakunk 3-at, 1-et, 2-t, 1-et, 3-at. Egy ilyen kis ovális alakú rendszert alakítunk ki. Szerintem megleszünk. Ezzel az egésszel. Most így képzeletemben megvan egy kép erről, hogy ez hogyan fog kinézni. Úgyhogy próbálok valamit nagyon-nagyon jót összehozni nektek így improvizálásból. Remélem össze fog jönni. Úgyhogy itt most nagyon-nagyon rá kell feküdnöm a dologra, mert az improvizálás az egy veszélyes dolog, de hogyha kell, akkor látványos, és ezért szoktam mindig választani ezt a módszert, mert imprózásból általában 5-ösre szoktam jelezni, hogyha tegyük fel mondjuk iskolában felelés van. Mert rendszerint ugye, mint iskola, tanulni kell, de ugyanúgy én egy menődiák vagyok, ezt én megtehetem, hogy nem tanulok, egyébként nem, tanulni kell, ez csak vicc volt. És én is tanulok. Most gondolom az ismerőseim jó nagyot felrögtek, hogy ugyan nem, de én viszont megtehetem, mert én 5-ös vagyok. Tehát, hogy ezt én megtehetem. Aki nem 5-ös, az ilyenekkel ne próbálkozzon, ezt otthon nagyon-nagyon veszélyes csinálni. Furcsa helyzet fog itt kialakulni, ahogy látom. Ajajajaj. Az idő sürgetésig improvizálni is kell, gyerekek, ezt ne tudjátok meg, hogy milyen nagyon súlyos építészeti teher. Szerintem már tapasztaltabb építészek tudják, hogy ez milyen érzés, és szerintem remélem, hogy együtt éreznek velem. Legalábbis én nagyon remélem, mert ebben én most tényleg egy kicsikét leizzadok. És ezt ugye értetek? Amit nagyon-nagyon elfelejtettem viszont mondani itt a videó elején, hogy meg lett az 50. feliratkozó, aminek nagyon-nagyon örülök, mert szerintem ez számomra egy egyszer felfoghatatlanul nagy szám, jó azért nem annyira nagy szám, hogy felfoghatatlan legyen, de én nagyon-nagyon-nagyon örülök neki, hogy ennyien vagyunk, és ez feliratkozók száma, ez nem is a nézőké, hanem a feliratkozóké, tehát én egyszerűen el vagyok varázsolva ettől. Nos, és amint látom, sikerült is elvétenem. Nem. De, sikerült elvétenem. Se baj. Meg tudjuk oldani. Van még időnk. Egyébként, én ezt egy rekord időnek mondanám, hogyha ezt nekem sikerülne összedobni. Egy kemény 20 perces videóba, és azt tervezem. Úgyhogy ezek itt nagyon-nagyon komoly tervek. És megvan a ludas, hát úristen, kifogott rajtunk az ív. Nem hiszem el. Fú. Ugye onnan 3-ra. Van egy izé. Keke kaka. De az ott hogy? Nem hiszem el, beletévedtem most. Na, 3. Akkor matekozzunk. Tanuljunk matekozni Foxival. És igen, megvan. Folytatni tudjuk tovább lendülettel az építkezést, mert ugye nem állhatunk meg. Ez kb. Olyan, ezt most mihez is hasonlítsam, gondolom mindenki ismeri a Szállító című filmet. Na, ugyanez van most is. Tehát gyorsan kéne cselekedni. Mégpedig nagyon gyorsan. Megvan a kertnek az alapja, én egy ilyen kertet képzeltem el, ugye tele van ívekkel, minden csodaszép. Ezt azért csináltam aszimmetrikusra, hogy kijöjjön a forma, hogy sétálható legyen ez az egész út, de ez a játékosoknak teljesen szabályos oválisként fog leképződni nekik. Az ő kis agyacskájukba, vagy nagy agyacskájukba, attól függ.
Reméljük, hogy az utóbbi. Na, ez egy tapseffekt lett volna a saját tenyeremmel, ami szerintem nem annyira élethű, ez eléggé furcsa. Nos, úristen, meg vagyunk az alappal. Ez egy nagy teljesítmény. És már a kertnek a kerete is megvan. Most jöjjön az alap, megint egy kis word-edittel, egy kis nagy word-edittel. Ami azt jelenti, hogy le kell fúrnunk idáig. Rendszerint általában úgy szoktam csinálni, hogy apránként ezeket itt kijelölgetem, de mivel sürget az idő, így az utóbbihoz fogunk. Na várj, csak egy kis F3-ot benyomunk. Ez itt Y3. Tehát most akkor az utóbbihoz fogunk ragaszkodni. Ez F3-ból? Nem, na F3, Y4. Úristen, milyen bonyolult a magyar ABC, gyerekek. Annyira sietek, hogy lassan azért leszek lassabb, mert sietek. Ez egy eléggé furcsa kis dolog, de sajnos létezik. Ezt jelenti, ebben a vonalban kell haladnunk. És megtaláltam a tökéletes lefúrási helyet. Itt lefúrunk. Megint egyel feljebb. És beírjuk megint a varázslatos kis kommandunkat, ami elintézi helyettünk, hogy egyesével pakolgassuk le a dolgokat, ami nem egy csalásnak számít az építészeti szakmában. Ez könnyítés. Most szerintem ezt még a legszkeptikusabb emberek is el tudják képzelni, hogy milyen kín lehet ezt egyesével lepakolgatni. Tehát egyszerűen embertelen munka lehet ezt lepakolgatni egyesével. És én is ezért választom a Word-editet. Főleg azért, mert videóban vagyok. És ugye itt nem érünk rá egyesével pakolgatni, meg kijelölgetni, meg hagyj ne soroljam tovább. Itt pörögni kell. Ez a fajta speed build, hiába real time-ban van. Ez build, ugye? Már gondolom ismeritek az angol tudásomat, mennyire profi, mennyire tényleg, elképzelhetetlenül szörnyű. Nos, amit láthatok, itt most belül kifüvezem ezt az egészet, hogy ugye ez itt a kert, amit be van keretezve, ez itt a kert része. Ami még hátra van, 3 dolog van hátra. A 2 darab nagy területnek a beépítése, amire... Azt hogy csináltam? Na mindegy. Amit úgy gondoltam, hogy mindegyiken legyen egy-egy fa, és az egyiken lesz egy tó a fa mellett, a másikon meg egy... Jaj, nem hiszem el. Na, a másikon meg egy... kis sziklaszirtes dolog. Ilyen kis kavicsos. Ezt nem tudom, hogy el tudjátok képzelni, de a második videómban volt egy olyan dolog, hogy építettem arra a kis Sky PvP szigetecskére egy ilyen kis sziklaszirtes dolgot. Na, hasonló lesz itt is egy fának a kíséretében. És ez most nem pálmafa lesz, hanem egy fűzfához hasonló kis avatar feelinges fa. Közülön mindenki emlékszik arra, hogy Évát ledózerolták az emberek, illetve Évá istennőnek a szent fáját, amivel ugye tudták tartani a kapcsolatot a navik a halottakkal. Egyébként mostanában fog kijönni a második része, én várom, mert az első rész az számomra jó volt, tetszett. A második rész általában mindig el szokták cseszni, de most reménykedek, hogy ezt nem fogják. Persze, titkon tudom, hogy úgy is sikerülni fog nekik, mint minden egyes filmnél. Nos. Ez itt egy általán megalkotott sövénytechnika, nem tudom, hogy valaki már előtte kitalálta-e, de nem hiszem. Valami nagyon egyszerű úgy, hogy lehetséges. Hát erről szerintem nem kell többet beszélnem, ez így néz ki, ez a kis sövény alkotási technika. Ezt itt kint is meg tudjuk figyelni. Voilà, ennyi igazából. Ez a egy egész blokk kihagyás és egy fél blokk kis tartóanyag. Na, ebből itt viszont megint Word lesz. Mert ugye sietünk. És mi ezt most megengedhetjük magunknak. Remélem nem zavart titeket, hogy Word ezek. De ezt sajnos meg kell tennem.
Gondolom tapasztaltabb építészek átérzik, akik meg kicsit óckodnak ettől a Word-től, azoknak mondom, hogy ne óckodjanak, mert szerintem egy remek dolog és nagyon nagyban segített az építészeknek feldolgozni az idő által nyújtott terheket és rájuk sújtó terheket, megszüntetni ezzel. Mert ezzel viszonylag gyorsan lehet dolgozni. Úgyhogy sokkal kellemesebbé teszi az építkezés menetét. És ez az, megvannak a kis elemek. Ezáltal most jöjjön ide középre a pavilon, amit már oly régóta tervezgetek ide. Így a fejemben közben, így a többi elem építkezése közben. Igen, mindig a többi elem építése közben szoktam gondolni a következőre, hogy majd mi legyen, mert ugye itt videós improvizálásnál nem lehet leállni és töprengeni. Úgyhogy itt bizony feszíteni kell az agyizmokat. Nos, próbálok egy másmilyen pavilon tervezni ide, mint ami ott van. Azt igazából nem tudom, miért terveztem oda, elvileg azért, hogy ott kezdjem majd ezt a videót, de aztán rájöttem, hogy túlságosan is a szívemhez nőtt az a kis régi stúdió, mert egyszerűen olyan kis aranyosan böszmécske. Ezzel szerintem mindent elmondtam arról a régi kis spawnról, ami most is van, úgyhogy tulajdonképpen nem is régi, hanem az alap spawn. Na, tehát a pavilonra ugye fel lehet menni, az egy ilyen dolog. Legalábbis nem tudom, hogy ti hogy képzeltek egy pavilon, de én mindig is így képzeltem el, hogy így fel lehet rámenni, tehát egy kicsikét meg van emelve. Nekünk ugye nincsen kertünk, mert panelban lakok, úgyhogy nem nagyon tudom ezt átélni, hogy milyen lehet egy pavilon, így konkrétan, de azért jártam már egyszer-kétszer az IKEA-ban, meg hasonló helyeken, úgyhogy csak megmaradt bennem valami. De hogy őszintén szóljam, nem nagyon. Nos. Ide rakunk egy kis sakkozóasztalt, mert mi megtehetjük. És rakjunk rá, mondjuk nyomólapot. Hogy azért, mert egy kicsikét, hogy mondjam, nem illett oda a fának az a kis természetes varázsa. Az egy másik hely. Nos, mindjárt meg lesz a pavilonnak a belseje. Már csak a külsejét kell majd egy kicsikét meggondoznunk, avagy a tetejét pontosabban szólva. Nos, én ezt úgy terveztem, így közben magamban, hogy így. Egy kicsikét le fog lógni. És ezáltal nem tudom, valahogyan jobban néz ki. A lelógó dolgokat nagyon szeretjük, mert az valahogyan megint egy kicsikét visszavisz minket a természet varázsába. Nem tudom, hogy miért, de számomra ezt a hatást kelti, hogy így kicsikét, mint a fa, ilyen kis lágya, mint egy kis levél, lehajlik hozzánk. Nem hogyha a levelek hajolni szoktak volna hozzánk, de mindegy, ezt bízzátok rám ennek hogy mondjam, a kis imidzsét. Hú. Nos. És ez az, megvan, eddig a tetőnek a váza. Na, egyre jobban megy nekem ez az improvizálás szakma. Úgy gondolom, hogy nekem fel kéne vágnom improvizátőrnek. Nem tudom, hogy létezik-e ilyen szakma, de hogyha igen, akkor most jelentkeznék rá. Tehát ezt így kérem, valaki nekem mondja meg, hogy létezik-e ilyen. Bár tudom, hogy nincs, de azért reménykedek. Mert ugye reményhajm legutoljára, azután Chuck Norris. Haha. Poén pont. Nos. Le kell, hogy szedjük egy kicsit a sarkokat, mert ez egy nagyon nézetes hatású volt. Amit meg ugye nem szeretünk. Hiába Minecraft, de nem szeretjük a túlságosan nézetes elemeket. Ez megint az emberi természetre vezethető vissza, mert ugye szeretünk természetes formákat nézni. Na, megvan a kis pavilonunk, legalábbis mindjárt meg lesz, hogyha ezeket itt körbe raktam. Na, visszamenjél. Így. Tehát megvan a pavilonunk, és jöhet a kettő utolsó icike-picike kis, illetve nagy, kis szigetecske-szerűség. Nos, ott azon a helyen lesz a víz.
Hát ezt nem így gondoltam. Mondjuk tegyük ide. És igen, nem kör alakú lesz, nagyon nem kör alakú lesz. Ezt csak azért használtam fel ahhoz, hogy legyen valami alapja, mert ezt megint kézzel kívánni, megint idő, és ez a videó már szerintem így is hosszú, és vége kéne, hogy érjen, de na, vége kéne ennek vetni úgy, hogy normálisan felépítem a zizékát. Ez a homokfolt, nem tudom, hogy miért van itt, valószínűleg itt ezek előtt építettem valamit, de igazából tökre tó alakja van, úgyhogy felhasználom. Na, ez így jó lesz. Ez egy egészen kis tó alakú valami. Nos, köré rakunk egy kis búzatáblát. Nem azért, hogyha szerintem úgy néz neki, mint a nád, mert akkor inkább dupla magas fűt használnék, de nekem ide hiányzik egy kicsit ez a sárga szín, amit ugye feleltünk egy kicsikét a tölgyfában. És ezt ide megint vissza tudjuk vezetni. De rohadt hangos. Na. Így szépen végültetjük. Aztán meg jól megcsontlisztezzük. Ahogyan annak módján illik. Na, nem tudom, de itt most így a belső órám szerint egész jól állunk időben. Mert ennek kb. 40 perc alatt kéne megépülnie, így az én satszórám szerint. És szerintem egy olyan 20 perc környékén állhatunk most. Nos, ez így megvan. Jöhet ide egy fa, aztán a másik helyre is egy fa, egy-két szírt, és meg vagyunk. Biztos, hogy nem vagyunk 20 perc alatt, de hogyha 20 perc alatt vagyok, én komolyan mondom, akkor kiordibálok az ablakon. És mondom azt, hogy valaki vigye le a szemetet. És akkor ez tökre menő lesz. Igen. Igen, ez egy ilyen kis fűzfaszerű cusz lesz. Gyökérkéjének pedig meg így ennyit megcsinálok. Nem annyira gyökérszerű, de szerintem mindenki levágja, hogy ez ott a fának az alja. Valamilyen kis picurka cuccal ezt le kell fedni. Nos, egy ilyen fűzfaszerű izét úgy kell megépíteni, hogy megépítjük ugye ezt a vázat, és azután minden oldalról befedjük. Ennyi igazából az egész, azután pedig meg lelulgatunk róla egy-két nem indát, hanem lombot. Én személy szerint az indát nem nagyon szeretem. Hogy miért? Mert nő magától is, akaratlanul. Tudom, hogy meg lehet állítani, mit tudom én, WordGuard-dal, meg hasonló nyalánkságokkal, mint hogy fonalat rakunk alá, meg ilyenek. De ez megint munka, és én inkább így jobban szeretem, és szerintem sokkal jobban illik ehhez a fához, ez a fajta típusú levezetése a dolognak. Nos. Lassan meg is lesz ez a fácska, és akkor egyből ugorhatunk a többi, illetve a maradék részre, és aztán akkor mindegyikünk boldog lesz, majd a nézők is, és én is, mert befejeződik a nagy mű... hoppá, ez nincsen kész. Ide még kell fű, és narancsárga virág. Na, random módon gyorsan körbefutunk ezen az egészen, és elhelyezzük a füvet. Most páfrányt nem rakunk, azt szerintem felesleges. Az kicskével nagyobb felületen lehet. Most nem. Mert hogyha szeretnétek, akkor nyugodtan rakjatok. Én most ide nem rakok. Nos, jöhet a következő fa. Oltári nagy gyorsasággal. Nos, ez így van. Ez meg nem így lesz. És a harmadik pedig meg... így. Na, ezt szépen körbe rakjuk megint. És... azután már csak egy-két sziklaszírt lesz hátra, amit ugye nagyon-nagyon egyszerű megépíteni. Hogyha láttátok a videó sorozatom második részét, mert ugye abban taglaltam ezt a Sky PvP sziget építést, és abban mutattam be magukat a környezeti elemeket mindenféleképpen. Tehát, hogy azon a szigeten volt domborzatalkotás, volt faépítés, volt tóépítés, kézzel és nem wordedittel, jó mondjuk ez is kézzel volt, csak kicsit belesegített a wordedit, ami nem csalás. Ez segítség. Jó, ezt lehetne ráfogni, mit tudom én, az autoklikre is, meg hasonló dolgokra, de ez nem úgy értettem. Tapasztaltabb építészek tudhatják.
Bocsássatok meg, tapasztaltabb építészek, hogy mindig rátok hivatkozok, de higgyétek el, rátok is kell hivatkozni, mert megérdemlitek. Belőlünk kevés van. Tapasztalataim szerint. Nos. Igen, megint a gyökérzet. Bam! Aztán most jöttnek a sziklaszírtek óriás nagy gyorsasággal. Lesz már tényleg rutinból, könyökből, csípőből, kisújból kirázzuk. Sőt, nem csak hogy kirázzuk, hanem kijebrázzuk. Mert úgy ugye sokkal menőbb mondani. Na, ide is egy, meg mondjuk legyen egy ide is. Na, mindig ugye rakunk egy-két kis csúcspontot. Csúcspontokra rakjuk ugye mindig ezt. Így, bam, bam, bum. És igen, mindjárt meg lesznek a szírtek. Egyébként én nagyon gyorsnak érzem most, ahogyan építek, nem tudom, hogy ez valóban gyors lett-e. Szerintem én most ezzel a gyorsasággal egyelőre így el vagyok. Bevallom őszintén, én ilyen gyorsan még nem építettem. Mert jó, mondjuk nem is annyira készítettek rá, jó, mondjuk volt egy-két olyan helyzet, amikor ugye megrendelés volt, és akkor azt időre kellett, meg fú, tehát mit tudom én, 3 várost megépíteni. Ez azért nem egy kis feladat. Na, füvezés, virágozás és megalkottam a nagy művemet. Éljen az ember tragédiája. Aki még nem középiskolás, annak üzenem, hogy egyszer igen, ki kell olvasni az ember tragédiát, és igen, nehéz lesz, és szerintem úgy jó. Tudom, nehéz szövegű, tudom, kicsikét, egy-két helyen mérhetetlen és követhetetlen, de szerintem jó. Lehet, hogy kicsikét azért, mert szeretem az elvont dolgokat, meg ilyeneket, de szerintem jó az ember tragédiája. És amiközben az ember tragédiáról papoltam, készen is lettünk. Készen vagyunk, emberek. Szerintem rekordidőn belül sikerült megépítenünk egy egész kertet. És ennek szerintem mindenki nagyon örül. Nos. Előveszem a gyémántkapámat, mert azzal elköszönni nagyon mainstream. És hogyha tetszett nektek ez a kis nagyon-nagyon gyorsan építős és a belemet kihajszolós építkezéses videó, kertépítéses videó, akkor az iratkozzon fel, akinek kólával elmegy, akkor az elég, hogyha megújaz. És hogyha van valami közlendő dolgotok velem kapcsolatban, vagy valamit nem tudtok és én igen, akkor írjatok kommentet, én nagyon örültem az építkezésnek, és remélem viszont így van. Én LG voltam, sziasztok! 28 perc. Azt a rohadt. Hú. Éhes vagyok.